Intézményünk történelme 2008. szeptember 1-én kezdődött, ekkor kezdte meg működését az óvoda 2 csoporttal, 57 gyermekkel. Egy évvel később pedig egy közös igazgatású, több célú intézmény kezdte el a munkáját. Bővült az óvoda újabb egy csoporttal, és beindult a 8 évfolyamos általános iskola 7 osztállyal. Az első évnyitóra 2009. szeptember 1-én került sor, amelyet megtisztelt jelenlétével főtisztelendő Kocsis Fülöp püspökatya is. Az iskola tanulói létszáma 2009. szeptember 1-én 113 fő volt, viszont év végén már 127 fő fejezte be intézményünkben a 2009-2010-es tanévet. Eredményként tartjuk számon, hogy nőtt a tanulói létszámunk, s még egy év közben is voltak olyan gyerekek, akik szívesen jöttek hozzánk. Egyházi iskola lévén számunkra az egyházi ünnepek is nagy jelentőséggel bírnak, nem csak az állami ünnepnapok. Az egyházi ünnepek közül intézményünk egyik legjelesebb ünnepe, ugyanis nevüket erről az ünnepnapról kaptuk. Ezt a napot szent liturgia mellett különböző foglalkozások révén tesszük élménydússá diákjaink számára. Ezen a napon második évfolyamos gyermekeink színvonalas műsorra köszöntik a Mikulást, aki természetesen ezért megajándékozza őket. Az osztályok ezt követően termeikbe vonulnak, ahol együtt töltük el a nap hátralevő részét. A Szent Miklós nap hagyománnyá vált, immáron az iskola ebédlőjében szervezett a délután meghitt és nyugodt hangulatban. Az ünnep eltöltésére való felkészülést a szünet megelőző lelki nap teszi lehetővé. Ilyenkor a felső tagozatos osztályainkhoz vendégatyák érkeznek, akik segítenek az elmélyülésben és felkészítik diákjainkat az ünnep legszebb eltöltésére. Alsó tagozatos gyermekeink a tanítónénik tartanak színvonalas és érdekes foglalkozásokat karácsonttal kapcsolatban. Énekkarunk a karácsonyi szünetet megelőző estén minden évben karácsonyi hangversenyt tart, kiegészülve a tanárok kórusával. Az utolsó tanítási napon a harmadik évfolyamos diákok bemutatják a színvonalas karácsonyi műsorukat. Jeles ünnepnapon iskolánk diákjai is részt vesznek a vízszentelés szertartásán. A szent liturgiát követően iskola lelkészünk Sivadó László atya és Kocsis Antal parókus körbejár és megszenteli az iskola épületét. 2013-ban a megtiszteltetés ért bennünket, hogy maga Fülöp püspök atya szentelte meg intézményünk falait. A katolikus egyház legnagyobb ünnepére, a húsvétra való felkészülés diákjaink számára a lelkinap teszi lehetővé. Immáron hagyomány, hogy a lelkinap lezárása után iskolánk diákjai és tanárai részt vesznek az újfértói keresztúton Lázár szombatján.
Nemzeti emlék, illetve ünnepnapjaink előtt intézményünkben megemlékezést tartunk. A különböző megemlékezések előadása a felső tagozatos diákjaink feladata. 2013-ban nagy megtiszteltetés érte iskolánkat. Újfértó város vezetősége intézményünket kérte fel a március 15-i városi ünnepség megszervezésére és lebonyolítására. Először fordult elő, hogy megemlékezés nem iskolánk épületében, hanem egy művelődési központban tartottuk. Intézményünk nagy hangsúlyt fektet a képességfejlesztésre. Diákjaink számára több sportágban tartunk szakköröket, edzéseket, labdarúgás, úszás, mezeifutás. Sportoló diákjaink nagyon szép eredményekkel örvendeztetnek meg bennünket. Intézményünkben a gyerekek szinte bármilyen hangszeren tanulhatnak muzsikálni. Nagy büszkeségünk, hogy diákjaink közel 3/4 tanul és játszik valamilyen hangszeren. Ünnepségeink rendszeres fellépői. Tanulóink számára kézműves foglalkozásokat biztosítunk heti rendszerességgel. Az elkészült munkákat kiállítjuk az aulában, hogy minél több kíváncsi szem láthassa a kész remek műveket. A két legnagyobb kiállításunk a karácsonyi, illetve a húsvéti vásár, amelyen az alkotásokat meg lehet vásárolni is. Iskolánk 3 kórussal is rendelkezik, az alsósok kórusa, felsősök kórusa, illetve karácsonykor az tanárok kórusa. Énekkarunk minden év decemberében részt vesz a Hajdúdorogi Szent Bazil Oktatási Központ Gimnázium által szervezett karácsonyi hangversenyen. A hangverseny évről évre vastaps kíséretében hagyja el a pódiumot. Intézményünkben lehetőség van néptánc szakkörre járni. A szakkör segíti a gyermekekben fenntartani a népi hagyományok tiszteletét. Ennek a tiszteletnek köszönhetően nagyon szép és színvonalas műsorokat mutatnak be fellépéseinken.
A nagyböjtöt megelőző időszakban mi is elűzzük a telet. Farsangon első évfolyamos gyermekeink beöltöznek jelmezbe és bemutatják azt a nézőközönségeknek. A további évfolyamok osztályai műsort adnak elő. Ezek természetesen nem mellőzik a vicces és bohókás elemeket. A műsorokat követően kezdetét veszi a farsangi mulatság. Intézményünk szoros kapcsolatot tart fent a helyi görög-katolikus egyházközösséggel. A nagyböjt időszakában iskolánk diákjai a hívekkel együtt vesznek részt az előre megszentelt áldozatú liturgián. Május hónapban szintén a hívekkel közösen járjuk a parakliszt végezni. A legtöbb közös munkát igénylő feladat az egyházközösségi bál megszervezése és lebonyolítása. A bál tanulói nyitják meg a színvonalas műsoraikkal. Iskolánk tanulói minden év szeptemberében, illetve május végén gyereknapon közös kiránduláson vesznek részt. Ezen a kiránduláson rengeteg szülő bekapcsolódik a változatos és élménydús programokba. Reméljük tetszett a videónk, és te is kedvet kaptál, hogy iskolánk diákja légy.
Várunk nagy szeretettel!